Sziasztok emberek! Beszeretném mutatni a Wanted Guns-t. Hát ne kérdezzétek, hogy honnan ismeritek, tudjátok. Na, el is érkeztünk a főmenübe, hát ez a háttérkép elég epikus. Rámegyünk a New Game-re és MT1. Na nézzük. Freddy videói után muszáj bemutatnom, mert olyan rossz játék, hogy az már bemutatásra alkalmas, szóval kezdjük is. Úristen, hát ez a ló, hát nagyon ismerős valahonnan. Na mindegy. Megyünk is ezzel a csávóval, bár tudnám, hogy kell menni. Na, oké. Megyünk is. Látunk mindenféle dobozt, ne kérdezzétek mire jó, fogalmam nincs, nem jövök rá. Úgy kell lőni, hogy jobb egérrel kiválasztod a célpontot és bal egérrel lősz. Hát tök frankó, nem? Hát ez hihetetlen. Na most azt írja, hogy fel kell robbantani, bár nem tudom, hogy a Istenbe kell, de szerintem robban. Oké. Mehetünk is tovább. Na nézzük. Szerintem itt hamarosan lesznek ellenfelek, úgyhogy fel kell készülni. Mik ezek a pogácsak? Hát nagyon epikusak. Érdekes játék. Na mindegy. Eddig nem tűnik rossznak. Megyünk is tovább, ott egy ellenfél. Huha. Oké, megöltem. Hát ez nagyon epikus csata volt. Azt se tudom honnan lőnek, de már szétölnek. Hihetetlen ez a játék. És így kell megölni az ellenfeleket, hogy körbe megyünk. Így nehezebben találnak el. Láttátok már ilyet? Ez hihetetlen. Na mindegy, menjünk is tovább. Sok ellenfél, hát... Na mindegy. Az öltözetük is elég érdekes. Valami bingo alakulat lenne, nem tudom. Na mindegy. Így körbe megyek, de még így is kinyírnak. És no ammo, és meghalok. Ó. Hát ez a játék, ez a játék, iszonyat, iszonyat. Minden meghalás után kezdhetjük előről. Hát mi ez a hülyeség? Na de mindegy, menjünk. Kezdjük előről. Semmi gond. Ráérek úgyis, igaz? Nagy pogácsák, de ilyes lettem hirtelen. Na jó. Menjünk tovább. Sok ellenfélem most már megpróbálok megküzdeni, bár nem sok esélyt látok. Egy felakasztott csávó, nagyon epikus. Egy lövés, az fasza. Na de a kerítésen nem lehet átlőni, hát minek átlőni a kerítésen, hát na. Igen, utána a pisztolya szétlövjük a dobozt. Itt van egy ilyen bor, vagy pálinkás üveg, vagy nevezhetitek akárminek, nem tudom mi az. Ott is egy doboz. Ó, még több puska. Még több ellenfél, anyádat. Jaj, és... Na megint fasza, mert... Hát ez a játék iszonyat. Iszonyat! Mindig jobb egérre rá kell célozni. Tudjátok milyen idegesítő? Hihetetlen. Hihetetlen. Ja, Istenem. Honnan szalajtották? Nagyon érdekes csaták vannak, de amúgy nem rossz a játék feelingje. Úgy egész tűrhető. Ezek az ellenfelek olyan hülyék, hogy... Na mindegy. És a kinézetük is elég érdekes. Semmi gond. Na, van sok puska, meg pisztoly töltényem, úgyhogy elég jól állok. A fogalmam sincs merre kell menni, mert össze-vissza van a térkép. A térkép szinte semmit nem ér. Mindegy. Megyünk is tovább. Tudnám merre kell. Nehéz kiigazodni a térképen. Hát érdekesen van megoldva a térkép. Meg ezek az ellenfelek, hát olyan hülyék, hogy semmi gond. Olyan szuper gyorsan lövök a pisztollyal. Mindegy. Jaj, mindjárt meghalok.
Vigyázni kéne kicsit az életre. Mert kezdhetem legelőről, gondolom mindjárt. Na de mindjárt készíts az első pálya. Megyünk, mindjárt szétölnek. A rohadt csirke is kerget, hát hihetetlen. És nem lehet rácélozni, emberek. Nem lehet rácélozni. És mindjárt megint meghalok. Jó lesz. Nagyon örülök neki. Jaj, kezdhetem megint előről. Mindjárt. Szóval nehéz játék. Nehéz. Iszonyat nehéz ez a játék. De amúgy nem rossz a hangulat. És ez a felülnézet, ez nagyon idegesít. Hát jobb lett volna 3D-be, de semmi gond. Mindegy, megyünk is tovább. Jó sok ellenfél, hát persze, hát miért is legyen kevés ellenfél. Jó van. Az még nem lenne gond, csak hogy ilyen felülnézetes, hát én ezt utálom. Oha. Értelmes ellenfél. Jó, majdnem megölt, hát hihetetlen. Bor, vagy pálinka, vagy nevezzétek akárminek, nem tudom. Amúgy a játék feelingje nem rossz, tényleg egész elviselhető. Nem olyan rossz játék, ahogy Freddy bemutatta. Na mindegy. Megyünk tovább. Hát alig maradt töltényem, szóval kicsit spórolni kellene, de ebbe a játékban nem lehet. Nem lehet. Ezt én is értem, hogy miért nem, de jó, nem gond. Megyünk is tovább. Itt balra kell fordulni. És persze megint mindjárt megjelenik rengeteg ellenfél, a örömömre szolgálnak. Jó. Ott már látok egy ellenfelet. Hoppá, mindjárt mégis öl. A fenét. Nem fogsz. Na! Értelmes ellenfél. Jó. Ja, már lehetne lőni. Nem, nem. A kerítéstől nem lehet átlőni. Hát, mi ez a hülyeség? Mindjárt kifogyok, szóval kicsit bajba vagyok, de jaj, basszus, majdnem meghaltam. Hála Istennek, jól jött ez az élet, úgyhogy folytatódhat tovább. Hihetetlen ez a kijelölés, hát ez annyira idegesítő. Annyit kell beléjük lőni, hát tényleg élethű. Na, jó. És tovább, nem tudom honnan lőnek, ja, onnan fentről. De olyan érdekes, hogy nem lehet létrát mászni. Szerintem direkt van belerakva, bár túl sok értelme nincsen. Mindegy. És nézzétek meg. Nézzétek meg. Hihetetlen. Szörnyű, borzalmas irányítás. Iszonyat. Iszonyat. Nem tudtam, hogy ilyen játék lesz, szóval értelmes ellenfeleként lőhetem a tetőről, de ő már nem. Mindegy. Nem is kell nyomva tartani a jobb egeret, lő magától. Vagyis úgy, hogy céloz magától, semmi gond. Iszonyat játék. Iszonyat. Szörnyű, borzalmas. Ne próbáljátok ki. Nem érdemes tényleg. Áj, Istenem. Mindegy, felszedjük a pisztolyt. Ez valami fő ellenség lett volna ez a csávó, de megöltem. Na mindegy. Hát most már
nem lesz hát semmi. Kis tovább pogácsákon át. Gondolom itt nem lehet átmenni. Minek? Most kerülhetek rohadt nagyot. Ezért eljöttem idáig. Jó. Semmi gond. Visszamegyünk. Kerülhetünk rohadt nagyot. Jaj, Istenem. Nem voltak képesek belerakni egy gyors futást, vagy valamit. Hát hihetetlen így futni, hogy olyan lassú, hát... Na. Hülyeség. Semmi gond. Semmi gond, végül is ráérek, hát... Ugye, hát... Igen. Na, eközben mindjárt elérek célhoz. Értelmes hülye ellenfelekkel találkozok. Jó. Az ellenfelek nem érdekelnek, szóval menjünk tovább. Fent vannak a tetőkön, én most nem fogok felmenni. Jaj. Sanyi, megijesztettél. 3 ellenfél. 3 ellenfél. 4. Ó, bocsánat. Hát ez hihetetlen ez a játék. Hihetetlen. Hála Istennek, nem előről kell kezdenem, hanem innen folytatva. Hát ez hihetetlen egy játék, halljátok. Borzalmas. Borzalmas. Iszonyat játék is. Iszonyat. Nem tudom, ki találta ki ezt a hülye játékot, de az rohadjon meg. Most a falba lőttem. Nem lehet eltalálni. Hihetetlen. Hihetetlen ez a játék. Ez... Jó van. Megvan a dupla pisztoly. Örülhetek. Ez baromi nehéz játék. Baromi nehéz. Iszonyat. Iszonyat. Iszonyat egy játék. Iszonyat. Nézzétek meg. Hát... most feleslegesen lőttem. Jó van. Jaj. Istenem. Mindegy. Megyünk tovább. Ez a kis megmaradt élettel, hát nagyon jó lesz így tovább menni. Oké. Nem gond. És megölnek megint. Hát honnan lássam, hogy megölnek? Hát mi ez a hülyeség? Úristen. Jaj, Istenem. Semmi gond. Na emberek, ezt a játékot ki nem merjétek próbálni. Ez olyan rossz, ahogy van. Iszonyat. Iszonyat egy játék. Nem érdemes kipróbálni, de tényleg. Borzalmas. Nézzétek meg. Itt vagyok a tetőn. Én lőhetem őket. De ők nem lőnek vissza. Hát milyen értelmes ellenfelek már. Végül is így végig tudom vinni. Na, oké. Egész jó. Pár ellenfelet lelőttem. Most például nem tudom honnan lőnek, de... Hát, ja, ez lőtt akkor, úgy látszik. Jó van. Meghalt. Van értelmes ellenfelek, hát... Jó. Nézzétek meg. Ott ölöm. Ő meg csak forog. Ez hihetetlen. Hát ez borzalmas játék, hát... Úristen. Talán ez a legrosszabb játék, amivel játszottam. Olyan buta ellenfelek vannak itt, hogy frászt kapok. Borzalmas. Nagyon nehéz játék. Ez tényleg iszonyat. Iszonyat. Most megyek tovább, most próbálok úgy akciózva menni, de nem fog menni, mert úgyis kinyírnak párszor. Hát persze, ez csak természetes. Ha megint lőnek, nem tudom ki, nem tudok odafordulni, mert felülnézetes. Hát, na. Csak egyszer kéne rákattintani, de nem nagyon lehet.
Jó, megöltem. Most nem tudom honnan lőnek, de jó van. A kurva. Jó, lőjél. Felmegyek a tetőre, és meglepem azt a fickót, és innen szépen leszedek mindenkit. Igen. Mert ugyanis nem tudnak fellőni. Vagyis hát nem mindig. Most például valaki nagyon meglőtt, nem tudom honnan lőnek. Ja, onnan a másik oldalról próbál lőni, de hát nem sok eséllyel. Na mindegy. Dobozka. Ó, élet, úgyhogy lemegyek érte. Az élet az mindig jól jön. Tényleg ez az majdnem full élet. Na, ez legalább jó kis adagocska volt. Na mindegy. Megyünk tovább. Hát ennek nem fog kifogyni a tölténye, úgyhogy ezzel ne várjatok, menjetek tovább. De jó, 2 lövés. És most nem érdekel, innen leszedem mind a 4 vagy akárhány ellenfelet, mert én nem fogok ott lent küzdködni, úgyis meghalnék, szóval inkább leszedem innen. Persze, hogy nem lehet elnézni odáig, hát minek? Nézzétek milyen jó ellenfelek. Forog egy helyben, semmi nem mozdul. Jó. Jót teszel, mert legalább én megölhetlek, de ő nem. Oké. És ennyi volt, megöltük itt az ellenfeleket. Így kell taktikázni. Fel kell menni a háztetőre, és szépen onnan megölitek. Hát, hihetetlen. Na mindegy. Mondjuk tovább, közben nagyon ölnek, vagyis próbálnak, de sikerül is nekik. Ám tudom hány ellenfél jön, de mindjárt megszívom, mert mindjárt meghalok. Istenem. Jó. Csak pisztolytöltényt kaptam, úgyhogy ez most nem nagy segítség. Nekem igazából most élet kéne, de itt egy élet nincsen. Mindegy. Próbálok találni, de sehol nincs. Jaj, de jó. Jaj, de jó nekem. Az meg benn volt ragadva egy falba. Na mindegy. Jaj, majdnem meghaltam. Na de menjünk is tovább. Hát, ilyen kis élettel már vigyáznom kell. És... Jaj, bocsánat, nem tudom mi ez, de... Kicsit leállt a játék, bocsánat. És... Nem is tölt be. Hihetetlen! Na jó, én nem játszok tovább ez a játékkal, próbáljátok ki akarjátok, de én nem fogom. Na sziasztok!